következzék a klub különböző korosztályos csapatai évjátékosa díjainak átadása. A díjak átadására tisztelettel felkérem Juhos Attilát, a Játékvezetői Bizottság elnökét. Az U7 korosztályos csapat évjátékosa Nagy Dániel. Az U9-es csapat legjobbja Dévai Gergő. Az U11 korosztályos csapat évjátékosa Kovács Bálint. Az U13-as csapat legjobbja Zöld Bálint. Az U15-ös csapat idei évi díjazottja Káli Bence. A díjat a játékos a felnőtt bajnoki mérkőzés után veszi át, mivel most érkezik vissza osztálykirándulásról. Az öreg fiúk csapat legjobbja Fischer Gábor. A díjat képviseletében Eckstein Gábor veszi át. Közben megérkezett újját, hogy eredményezni. A felnőtt második csapat évjátékosa Sármány Péter. A felnőtt csapat legjobbjának díjazására a bajnoki találkozás után kerül sor. Most szeretnénk köszönteni Fehér Márkot, aki 2004-től 2016-ig volt az ASR saját nevelési utánpótláskorú, majd felnőtt játékosa. Márk a jövőben egyetemi tanulmányai és munkája miatt nem tudja folytatni a labdarúgást. Az ASR gázgyárban eltöltött 12 évet a klub nevében Borbély László szakmai vezető, Márk korábbi edzője köszöni meg. Felkérem Bús Balázs polgármestert és Bodoki Józsefet, a szövetség képviselőjét, adják át a Budapest bajnokság első osztálya győztesének járó bajnoki trófeát. A kupát Balogh Péter csapatkapitány veszi át. Polgármester urat és Bodoki Józsefet csatlakozzanak egy fénykép erejéig a csapathoz.